Jaj, bocs, várjál. Elrakom a járművem. Turbo seprű 6000. Mit látnak szemeink, a címből is láthatjátok, visszatérünk a reakció videók világába. Így van, kedvet kaptam reakció videót készíteni megint. Nagyon pozitívan fogadtattát... A beszéd nem megy még mindig. Nagyon pozitívan fogadtátok az előző reakció videót, amiben az Anett és Ancsa korszakot fedezzük föl együtt, és mondtátok, hogy jó lenne a nosztalgia vonatra egy retúrjegyet venni, úgyhogy gyertek! Újra pattanjatok föl, jegyeket, bérleteket előcsapni. Ja, hogy micsoda? Hogy felszakítottam pár sebet? Ne haragudj, hadd tapasszam be szívedet. Tessék. Úgy voltam vele, hogy annyi videónk van, és tényleg nagyon szerettétek, hogy na, tekintsünk bele mélyebben, nézzük meg, az előzőben csak a felszíneket kapargattuk, az első videókat néztük meg, most nézzünk meg más videókat, a sötét oldalát ennek a csatornának. Jajaj. Úgyhogy arra gondoltam, hogy nézzünk meg mindenképp egy privát videót. Kíváncsi vagyok, hogy Anett és Ancsa mit privátolt le anno? Akkor még az ilyen kihívások, az ilyen trash-ebb tartalmak nem számítottak olyan hűdegáznak. Meg hát most na, a két kislány csak szórakozott, tudjátok, most két kislányra nem mondhatod azt, hogy ó, de gáz, meg leszel ütve. Még mielőtt elkezdjük a videókat nézni, tessék, egy kis zsebkendő, mert jól jöhet. Idegbeteg vagyok. Az előző videó alatt írtátok páran, hogy sírtatok. Én nem sírtam. Most is úgy tervezem, hogy nem sírok. Nem sírok, pedig belehaltam. Menjék, de a szívem már neked adtam. Jaj, jaj, most ez fog járni a fejem. Várjatok, kell nekem a fülhallgatóm. Esik szét, mint az életem. Nem, nem. Nincsenek itt depi szövegek, most egész jól kezdem az életemet összerakni. Álljunk össze mind két kicsi... Miért? Mi van velem? Kicsi lány, ó, szia, hello, álljunk össze mind két kicsi legó. Üdvözlök mindenkit, én Anett vagyok, és itt van velem Ancsa. Sziasztok! Az egyik néző... Értem, értem már, hogy ez miért lett privát videó. This is minőség! 8K, gyerekek! 8K! Tényleg, ami mi a legnagyobb? 480, hát ez nem fog javítani semmi. Anett és Ancsa már akkor is minőségi tartalmat készített, de valamiért azt érzem, hogy nem a minőség miatt lett ez a videó leprivátolva, úgyhogy Kocka Torna a címe, hallgassuk csak meg, hogy mit beszélünk itt, jó? Az egyik nézőnk írta, hogy ne üljünk annyit a gépből, mert el fogunk hűzni. A jelen nézői, halljátok, egyébként észrevettétek, hogy a régi Polla úgy beszélt mindig a videóban, mint hogyha nem tudom, teljesen csat részeg lenne? Jó van, na hát stresszes volt az általános iskola, mit csináljak? Nagyon durva, ahogy beszéltem régen, meg ilyen tájszólásom is volt, meg minden, szóval egyszerűen a kommunikációm, meg ahogy artikuláltam, jó, tény, mai napig néha összegabolyodik a nyelvecském, ez a magyar, az ilyen, tudjátok. De azért ebben kivételesen szerintem rengeteget fejlődtem, jó, hát talán a minőségben is. És ezért tornázni fogunk! Na, Kocka Torna! Nem tudom, hogy copyright-os-e a zene vagy sem, de azért inkább leveszem, jó? És ez az... Csináljuk a Kocka Tornát! Ott megy a szomszéd, nézzétek! Ott megy a szomszéd! Jaj! Jaj, jaj, jaj! Értitek, a szomszéd az csak így... Azért látszik, hogy Rubin Tréka tőlünk vette az ötletet itt is. Csak mondom. És gyerünk, stoljad! Ó, oh yeah! És egy, kettő, ez már kellett, három, négy. Érzitek, hogy ropognak a csontok? Ez az! Anett és Ancsa Torna! Király! Ó, oh yeah! És szár! És áú! És négy! És bevágom az ujjam!
De igen, az volt a koncepció, hogy ilyen jókedvű, hogy most megmutatjuk, hogy mi nem csak a gép előtt ülünk, hanem mi sport, fitness, lédik vagyunk, mi királyok vagyunk, még mit tudom én. Hát nem jött össze kockatorna. Amúgy az alapkoncepció nem rossz, kockatorna. És azért odaírtuk, hogy ne haragudjatok a minőségért. Bocsi, csak ezzel lett volna probléma. 9 éves videó. Azért azt a csöpségeket nézzétek már. Itt még smink nélkül, kis ártatlanul ott ültünk. Nagyon jó. Ez a marshmallow kihívás, ez annyira népszerű volt régen, és hát nyilván nem hagyhattuk ki a trendeket, hát basszus, hát haladni kell. Üdvözlök mindenkit, én Anett vagyok, és itt van velem Ancsa. Most ez mi volt olyan vicces? Mi olyan vicces? Tök normálisan beköszönt, szerintem élete beköszönése volt Anettnek, erre én meg kinevetem, bunkó állat. Sokan kértétek, hogy csináljunk májva cukorcsalád. Mi volt ez a loading? És sokan kértétek, hogy csináljunk májva cukorcsalád. És így kész. Kék halált kapott az agya. ADHD. És az olyan ügye, hogy itt is be voltam rúgva, tudjátok, az a kepi, az kicsit sok volt, az már a második volt, és hát Anett feje elmondva, ez már megint be van baszva, ez már megint be van baszva. Úristen, de tényleg, elnézést, nem részeg, még itt be vagyok állva. Sok volt az a egy joint, Anett, nem kellett volna megenni, vagy elszívni. Olyan, hogy egy ilyen kis szádara volt. Bele kell rakni a szánkba, és mi... De miért beszélek így, és ki csámcsog a háttérben? Ti is halljátok, hogy valaki csámcsog? Olyan, hogy egy ilyen kis szádara volt. Bele kell... Szerintem anyám van a kamera mögött, és biztos van, amit majszol, és szerintem nevet nagyon. De nézzétek már, hogy beszélek. Felhúztam. Persze, hogy így beszél az ember, próbáld ki. Hősszel légy, és próbálj meg így rendesen beszélni, persze, hogy hülye leszel. Rakni a szánkba, és mi... És nem megvágtuk volna. Na, az ősök produkálják népet. Szóval, bele kell rakni a szánkba, és ha egyet beraktál, akkor ugye mondok, hogy egy májva cukor, vagy csebi bani. Na, értitek, ugye? Ez aztán a csodálatos elmagyarázás. Már akkor tudtam, hogy kell elmagyarázni egy feladatot. Tiszta vezetői egyéniség. Na? Kezdjük. Igen, jó. Szinte Manett ezt várta. Csebi Bani. Csebi Bani. Legyen. Csebi Bani. Köszönöm. Várjál, együtt kell. Most ahogy olyan arra tényleg egyébként Anett, hogy tömte magába, szerintem így tűkön ülve vártam az elején, hogy jó van, Polla, pofázz már el, hogy mit kell csinálni, hadd tömjem be azt a májba cukrot. Nagyon aranyos, imádom. Ez mennyi volt eddig? 4-5? Jó van, Polla. Azért elég nagy szád van neked. Befér a 5 marsmaló. Jó van. Hát, igen. Ez alatt le vannak tiltva, a megjegyzések ki vannak kapcsolva, vajon miért? Ez már hanyadik volt? A hatodik? Ötödik? Jaj, annyira imádom Anettnek a nevetését. Anna! Hallod, mi van veled, Polla? Azért durva, tényleg, azt a pofozacskót. Nem számoltam, mennyi fért belénk. Még tömjed, úgy, bizonyíts be, hogy te meg tudod csinálni, hogy te tudod a legtöbbet berakni a szádba. Figyelj.
Nem privát. Tegyem priváttá? Mekkora szárnyom? Azta! Azért ez mennyiség, gyerek! Na, ki ne jöjjön! Hát, nem ezzel fogok dicsekedni a gyerekeimnek, hogy nézd, anya mit csinált a YouTube-on? Annó 70-ben? Mennyit tettünk? És amúgy az volt a rossz, hogy mindkettő, a nevelőapám meg az édesanyám is mögöttük, a kamera mögött volt, és ott izé mondták, hogy mit mondjuk, vagy nem tudom, hogy beleszóltak, és akkor tökre belezavartak, emlékszem. És így nem értettük. És nem is értem, miért nem vágtuk ki. Megkérdezem, hogy mennyit tettünk, és nem az, hogy megszámolnám, ott van előttem. Mennyit tettünk? Én akkor 8-at. De számold meg, miért onettet kérdezed meg? Én 6-ot. Még anyád is mondja, hogy számold meg, te hülye. Egy-két. Akkor csak egyen nyertél. Egyen nyertem. Gratulálok. Ez a HD minőség. Most gondoltuk be, milyen lehet a nem HD. Kiküldtek a azt szerintem ez a zene copyrightos, az a bajom, de erre emlékszem, várjatok, hogy HD minőség. Random vlogoltunk, és bementünk a spárba, és kiküldött minket a spáros néni, mondván, hogy nem videózhatunk bent. És kiküldött minket, már akkor is rossz kislányok voltunk. Ja, jó kis gíroszevés. És oda emlékek. Jaj, de jó is volt. Nem tudom, hogy copyrightos. Nagy hajfésülés, fésülködés le... ezek annyira jó emlékek! Nézd már! Ez egy tiszta izé! Hű, ez aztán vágás volt. Na mindegy, köszönjük! Olyan hangos, ezzel nem is hallom, hogy mit beszélünk. Ja, ezek csak emlékek! Úristen, azt... Szerintem itt 14 évesek lehettünk. És itt mit csináltunk? Ez csak egy ilyen bakis összeállítás, nem? Micsoda élet... Ne! Szerintem itt tudom, mit csinálunk! Tuti valami BTS vagy nem tudom, vagy valami K-popos, izé... Mi ez? Koreográfiát tanultunk, na! Az azért. Yes! Ropjad neki! Madárka! Júj, de cuki! Erre emlékszem! Jaj! Véletlen neki repült az ablaknak, és akkor megitattuk. Jaj, de cuki! A nagy szódakészítés! Jaj, tényleg milyen kicsik voltunk, te jó ég! Nem lehet ránk haragudni! az igazi kis palacsinta. Kolakeszet és ancsamódra. Ez amúgy milyen jó volt már ez az időszak, halljátok, amikor csak így random hülyeségeket, csak úgy felvettünk emlékeket, hogy miket csináltunk, és így ennyiből állt az egész, és jól éreztük magunkat, és olyan jó volt. Úgy önfeledten videóztunk meg minden, és még, ott még nem alakult még ki annyira belém ez a megfelelési kényszer, tudjátok. Ma már azért kicsit stresszesebb. Nyilván ez az én hülyeségem, mert tudom, hogy ti szerettek a tartalmaimat, bármit kirakok, ti imádjátok, mert én csinálom, szóval azért nézitek, mert én vagyok benne, meg mit tudom én. Ha egy kevésbé izgit tartalmat rakok ki, azt is kedvelitek, szóval van egy réteg a csatornámon, akik a komolyabb témákat szeretik, azt nézik vissza, van egy réteg, akik nevetni szeretnek járni a csatornámra, akkor a hülyeségeket nézik, szóval, hogy ja, és akkor... Nyilván ez az én hülyesége, meg bennem van ez a gát, hogy úristen, mi van, hogyha nem jó az a tartalom, amit kirakok, így lehet, hogy meg se csinálom, általában nagy szorongás jön rám, amikor el kell kezdenem valamit, mert attól félek, hogy nem fog tetszeni az embereknek. És egyszer most voltam egy kollégás partin, ahol sok videós, nagy videós kollégámmal beszélgettem, és az egyik azt mondta nekem, hogy Paula, tegyél ki azt, amit te szeretnél. Hogy azt próbáltad már? Hogy valamit azért raksz ki, mert te szeretnéd kirakni, és nem azért, mert a nézők szeretnék. És basszus elgondolkodtam azon, hogy régen az ilyen emlékeket azért csináltuk, mert mi akartuk megosztani az emberekkel, szóval magunk miatt készítettük. És
és rájöttem, hogy igen, rengeteg tartalmat azért csinálok, hogy most ne értsetek félre, szeretem azokat a tartalmakat, amiket készítek, de elsősorban azt helyezem előtérbe, hogy ti mit szeretnétek, hogy nektek jó legyen, és nem azt, hogy én mit. Természetesen nem kényszerből csinálom egyik tartalmat se, de ez van mindig bennem, ugye ez a gondolat, hogy az nektek fog tetszeni, és akkor nekem is tetszik ezáltal. Szóval, hogy most már bepróbálok ezen javítani, és például ezek a reakció videók is azért jöttek, mert kedvem támadt reakció videókat csinálni, szóval ugye elsősorban önmagam miatt így jó érzés az emlékeket visszanézni, ez is azért segít így a gyógyulásom folyamatán, a lelkivilágomat is így kicsit így feltölti, hogy jó, a jó dolgokra emlékszek vissza, és akkor plusz tudom, hogy ti is szeretitek, szóval, hogy így mindenki jól jár ezekkel a videókkal, úgymond. Úristen, még abban a korban voltunk, hogy a játszótéren játszottunk. De jó ég! Yeah! Hallottad? Goat Simulator! Ezt hallgass meg újra! Yay! Yeah. Goat Simulator! Yeah! Izzadok! Yeah! Látjátok? Nem a szememben sírok, hanem a homlokomon. Fahé kihívás! Mert hogy annyira kérték sokan, hogy valami finom őrölt fahéjat fogunk most. Fahé kihívás, 2000 feliratkozónak, 2000 feliratkozónk volt itt még csak. Kirázott a hideg. Megrázott a hideg, teljes mértékben, így, ráncigál. Egyszer lehet csinálok egy olyan videót, hogy az összes régi trash kihívást egy videóban megcsinálom, aztán zabálom a fahéjét, csak kis amatőrök nem tudják, hogy kell, nem tudják, hogy szívni kell. Mi? Na, szed ki, akkor először. Na nézzük, hogy bírjátok a fahéjét. Inkább öntöm. Ez a pólón megvan? Ez még ott van a szekrényemben, még mindig jó rám, csak karba nem. Tudjátok, erőizom. Ennyi elég, pont, hogy azt meg fogod elmenni. Videós. Azt meg fogod elmenni? Azt meg fogod elmenni, én meg így... Oké. Nem jó. Egy kész kanálra kell. Tudom. Én többet merek. Na? Gyerünk, Anett! Most neked szurkolok! Fura íze van. Fura íze van? Fahéj! Annak jó íze van. Csak nem magába. Ez tök kevés, az egy teás kanálnyi. Na már kezdi! Hát én többet rakok, de mivel neked kevesebb van, te is rakjál többet. Meg fogod enni az egész szájad. Na jó, tudod mi? Az egészet! Meg fogod enni, Polla! Meg fogod enni az egészet, mert ha nem... Milyen fenyítésekből volt itt az Anett ilyen passzív-agresszívan? Meg fogod enni. Tök még, bocsáss meg. De érted? Én töltöttem ki előbb is. Nem, hogy Anett annyit rakott volna, amennyi nekem volt. Jó, mindegy, nem baj. Csak kurtosan. Csak nem akar ilyet hozzá. Hát igen, kárba vész a fahéj. Felesleges. De akkor, Anett, miért töltesz még, hogyha nekem mondtad, hogy... ...hogy kevesebb van? Mi ez a logika? Szarokra. Mit csinálsz? A fahéjat. Felesleges szarokra. Felesleges szarokra. 3, 2. Úgy állunk ott, mint hogyha olyan rosszat csináltunk volna, és így épp leszidnak minket az osztályfőnökén. Már megint Pistike kabátját lehúztuk a vécén. Na? Ezt de megnéztem volna 4K-ba lassított felvétel. A pixel kockákat is meg tudom számolni. És így pixelbe hányta ki Anetta a fahéjat. Pixeles olyan Minecraft szellő. Jó, bírom. Figyelj, én megint erős vagyok, bemutatom, egy igazi férfi. Egy igazi férfi megeszi. A viág. A virág. Na mi van, Polla? Kiköpörd vagy nem?
Hallod, már nagyon haldoklik itt egyébként. Anett már meghalt, ő már Mennyországban van, de én itt nagyon, nagyon küzdök az életemért, látjátok? Figyelj, már itt nagyon küzdök, hogy kihányjam, ne hányjam ki. Erős vagy, Polla? 2000 feliratkozóért mindent meg kell tenni? Na, kislány, menni fog? De hogy így belemozdulok? Hogy ezek a nyelések akarnak lenni? Próbálkozol? Anett kész van hátul, teljesen. Na, mi most mi van? Na, mi van, menjen, mi? Ja, Léna vagy. Most komolyan nem köpköd ki. Anett meg itt a harmadjára gargalizál, gondolom a psi. És így, most komolyan nem köpted ki? Te ki vagy? Mi vagy? Mondta, hogy keveset szedtél. Hát igen. Véletlenül sem izé. Vagy erős, pedesz férfi. Mondtam, hogy keveset szedtél. Ott pupozódott nekem is a kanál. De hogy nézek rá? Figyelj már! Én feszülök Anettnak, hogy mit mondtál? Nem? Mi bajod van? Mondtam, hogy keveset szedtél. De figyelj, ez a... De hogy itt sok-sok van benne, csak én bírom. Juhúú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 
volt, de most ne idegesítsé. Most ne ide... Oh, a minőség levágta az orrom. Megmondtad neki, Polla. Csak nem bírod lenyelni, hülye gyerek. Nem bírom lenyelni. Ez, mondd, hogy ez privát ez a videó. Tényleg mindjárt meghalok. Úristen, nem privát. És a komment szekció engedélyezett. Az eleje tök... Na, itt most örülök, hogy ez nem 4K. Az eleje tök finom volt, aztán meg ilyen... Nem megettem, dik már. Elnézést. Telement a szemem nőiességgel. Kiakadt a cringe faktorom. És olyan rossz, amikor saját magadon cringe-elsz. A konára szedtük ki. Én egy kicsit többet szedtem. Hát egyáltalán nem. Annyira jó! Én egy kicsit többet szedtem. Hát egyáltalán nem. Törődj bele, én meg. És megettem volna, hogyha nem csúszik le a torkomra. Igen. Igen, fájt van. És köhögnem kellett. Örülözlek mindenkit, én Ancsaik, és itt van velem Anett. És azért látszik, hogy anno annyira pörgött a YouTube, hogy a stylistunk oda tette magát, szóval akkor még volt öltöztetőnk. Most, júj. Telóm nem jó. Vagyis jó, vagy nem. Vagyis jó. Most akkor ezt még egyszer? Csak most nem azon fogjuk feltenni az aszkosot, hanem most iPad-ről fő a változatosság. Ó, menő kislányoknak van iPad-jük, tudjátok. És... Mi csinálsz, Anett? Igen, folytasd. És nem biztos, hogy mindenki kérdést fel fogjuk olvasni, mert... Ó, nem biztos, hogy minden kérdést fel fogjuk olvasni, mert megint ittas vagyok. 69 van. Haha, te jó szám. Nem. Azt se tudtad még, hogy mit jelent az, hogy 69. Haha, de jó szám. Kis 14 éves izé csíra. Valaki írt, hogy léci, vidibe válaszoljatok, jó. No. Köszi. Nektek mi a kedvenc állatotok? Ti milyen állatok akartok lenni? Várjál, hadd válaszoljam meg most. Nekem most mi a kedvenc állatom? Nézzük meg, hogy ugyanaz-e azóta is töretlenül. Nekem a farkas az egyik kedvenc állatom. Bár amúgy az a baj, hogy most már nincs konkrét kedvenc állatom, majd mindig állatot szeretem. Ali Démon, nekem is van egy kutyám, Panni. Majd lesz egy olyan videó, ahol megmutatjátok a Minecraft feltöltést. Jók vagytok, bátyám szellemes a rendben. Mit akar? Azt hittem, megnyomsz valamit. Ja, Anett abban a lázban volt itt, hogy valami hangeffekteket nyomogatott folyamatosan, és így nagyon rá volt erre kattam, és szerintem emiatt össze is vesztünk egyszer, hogy hagyja már abba. Mi a szar ez? Kavai? Uh-huh. Mi a kedvenced? Nekem a farkas. Na. Macska. Cucca. És milyen állatok akartok lenni? Farkas! Macska!
Két ellentét, kutya macska. Ari Démon, nekem is van egy kutyám, Panni. Köszi. Biztos cuki. Majd lesz. Démon, ha valaki nem tudna, az a német dog kutyánk volt. Szerintem a videónk, hogy jöttök a Minecraft feltöltést? Nem. Bukkók. Van egy csomó videó. Beírjatok YouTube-ra és kész. Oh, hát azért lehetem a kedvességemről voltam híres annó. Ahol van egy kis raktap, a szinnyel beragasztom azt a mocskos szádat. Jók vagytok, köszönjük, bátyám szelmes a lehetbe. Na? Ez jó volt. Sziasztok, ezt majd Léci választás ügyében olvassátok. Ki van a melltartón véletlenül? Bár nem, hogy nem is értem, miért volt rajta a melltartó. Hát mit tartott volna az? Annak benne van a nevében, hogy melltartó. Hát, nincs mit tartani. Ki írogat állandóan? Nem írek rá. Anya, várjál picit. Épp égetem magam a YouTube-on, nem írek rá. Olyan szép vagy, Anett, irigyellek. Anett is, Ancsa. Ezt a jó hírta. Legjobb barátnő. És mondta, hogy említsen meg egy videóba, úgyhogy szia, Johanna. Kap be, hogy elmész. Hű. Most ez így kontextus nélkül kicsit érdekesen hangzik, ugye? Azt gondolja, hogy ki volt ez a fruska? És ez lett híres? Ez? Tudni kell, hogy Johanna az egyik legjobb barátnőm. Nem, hogy úgy nézzük, még mindig az a barátnőm. De hogy akkor azt hiszem hetedikbe ment el a suliból? Ki külföldre, azóta is ott van. Pont ebben az évben találkoztunk 10 év után újra. Kemény volt újra találkozni 10 év után. De igen, és ezt neki üzentem. Hát nagyon kedves gyerek voltam. Nem is értem, hogy ezt hogy raktuk ki ezt a videót. Anett és Ancsa nagyon király, de a kis tigris mindenkit lepipál. Isten! Halljátok! Az a tigris plüss nagyon népszerű volt annó, de az a plüss ott... Látjátok azt a plüsst? Figyelj! Ez a plüss még mindig megvan! Ez a plüss azért különleges számomra, mert nagypapámtól kaptam. Még annó, nagyon régen, névnapomra, talán nem tudom hány éves voltam, 5, 4, nem is tudom már pontosan, de névnapom volt, és tőle kaptam ajándékba ezt a plüst, és azóta megvan, kincsként őrzöm. Sajnos nagypapám már nem él, de ő egy nagyon meghatározó személy volt az életemben, és nagyon-nagyon jó viszonyt ápoltunk, és nagyon szerettem, ő volt a number one ember az életemben, úgyhogy ez a plüst, ez nagyon fontos számomra, úgyhogy... Még sok év után is itt van, velem! Sziasztok lányok, mit szólnátok, ha csinálnék nektek egy Minecraft mappot? Ha benne vagytok, akkor videóba válaszoljátok meg. Ja, és az e-mail címemet... Mi? Már készül valamire. Ja, és az e-mail címetem... Mi, mert nem tudom, írjátok le videó alá. Kilenc évvel ezelőtt nem úgy vágtad be a hangeffekteket, hogy utólag rávágtad, hanem azt ott helyben játszottad le. Ő volt az effektes. Anett és Ancsa, azért kell két ember. Két ember nekem videóhoz, az egyik csinálja az effekteket közben folyamatosan, a másik meg beszél. Na jó. Ez már kezd kellemetlen lenni. Megjegyzések ki vannak kapcsolva, tökre megértem miért. Na, álljátok, a tikértétek sorozat, a tikértétek sorozatot. Nézzünk egy kis tikértéteket, aztán esküszöm, abba hagyom már a videót, mert túl sok lesz belőlünk. Üdvözlök mindenkit, én Anett. Ez a tikértétek negyedik rész, ezzel futottunk be, meg a típusos videókkal. Vagyis hát már előtte is azért volt megtekintésünk, de azt tudom, hogy ezeket imádták tőlünk az emberek. Ez a kettő sorozatunk volt a legjobb. Vagyok, és itt van vele Ancsa! Sziasztok! És most egy tikértétek videó. Első. HD minőség. Játsszatok el Rómeó és Júliát. Rómeó! Várjál már! Ezt egyszer már eljátszottuk még megint. Jó. Figyeljé csak!
A Tikertétek 4. részben a Rómeó és Júliát eljátszottuk, de a Tikertétek 17. részben is eljátszottuk Rómeó és Júliát. Ez berögzült nagyon, úgyhogy meg fogjuk nézni ezután, hogy mennyit fejlődtünk a játszásba. Rómeó, miért vagy te Rómeó? Ó, Júlia, miért vagy te Júlia? Mert az a neve. Mit szóltál rima? Igen, kurva! Te figybe húzál! Táncoljatok úgy, mint egy őrült. Az a baj, hogy már nem tudok mit mondani. Nekem is kell egy zsebkendő, hogy sírjak, hogy mennyire rossz volt ez. Bonánd. És úgy beszéljetek egymáshoz. Bonán. Dur. Tudok ezekkel, hogy lövök. Bontsad már. Bontsad már. Te kislány, mit játszadozol az étellel? Hát igen, 14 évesen azért nem kötelező érteni a banánokhoz, ugye? Valaki szúrjon le, kérem! Leviszem a szemetet. Nem bírtam kinyitni egy banánt, azért tehetségem van. Ott akarok te szárba venni? A banán banán, nem? A banán az banán? Jogos? De... Na végre sikerült. Óvakodjatok, fiúk! Hülye! Hallottátok? Szíven szúrt. Anett szíven szúrt rendesen. Még jó, hogy itt én raktam az. Amúgy ezt... Jaj! A legjobb helyen állítottam meg! Amúgy most felnőtt fejjel visszagondolva, hogy miért kérték azt tőlünk, hogy nem volt ez gyanús, hogy miért kérték azt tőlünk, hogy tegyünk a szánkba egy banánt, és úgy beszéljünk egymáshoz. Szóval, hogy kislányok voltunk, ártatlanok, hát honnan tudtuk volna, hogy ezt miért kérik? Én azt mondom, menjünk tovább, mert meg fogok őrülni. Jó. Best intro ever. Én Anett vagyok, és itt van velem Amcsa. Sziasztok, és ez itt egy újabb Tikertétek videó. Már nagyon rég volt, úgyhogy kezdjük is el. Első, játszottuk el, hogy Anett a szellemírtó visszatér. Következő, játszátok el megint a Rómeó és Júliát. Ja, hogy megint játszátok el a Rómeó és Júliát. Ah, értem. Na nézzük, mennyit fejlődtünk pár rész alatt. Júlia, szerelmem, hoztam neked virágot. Ó, Rómeó, miért vagy te Várjunk csak. Hófehérkénél is ilyen virág volt még tegnap. Te hitvány gazember! Jó, oké, ez tetszik. Ez jó. Következő kérés, adjatok el valamit, mint a teleshop. Elege van már abból, hogy mi... Oh, Jesus Christ! Életünk videó része, a teleshopos reklám... mindenki emlékszik erre, és még mai napig kapok üzenetet, hogy szeretnétek egy ilyen kanalat venni, mert annyira jó lett, Anettra tökéletesen illik ez. Szóval, hogy
én nem tudtam volna olyan jól értékesíteni ezt a kanalat, mint ő. Szóval tényleg annyira jó lett, figyelj, hogy esetleg nem láttad volna, most ezt meg kell nézned. Következő kérés, adjatok el valamit, mint a teleshop. Elege van már abból, hogy minden egyes nap villával kell kiszerencsétlenkednie a cukrot az edényből? Ezeknek az időknek vége, mert itt van a turbókanál 3000. Hol a turbókanál? Basszus! Nekem csak ilyen gagyi kanalam van, a turbókanál 3000, ez a turbókanál kérem szépen limitált számba van. Ez öröklődött a családban. Ez otthon van ilyen csak. Most már csak ilyen gagyi, kínai változatokat találunk itthon. Na, mindegy. Ez a csodálatos, hihetetlen turbókanál 3000 nem csak cukorszedésre jó, hanem leves kavargatásra is. És elege van már abból is, hogy ha viszket a háta nem tudja megvakarni, hát csak vegy elő a kanalát és vakarja meg, hát nem sokkal jó. Ha esetleg maga egy bérbeli kertész, akkor a turbókanál 3000-et még tudja használni gyomlálásra, esetleg bármilyen növényültetésre is. Ha most megrendeli a turbókanál 3000-et a 0670-70-70-70-es telefonszámon, teljesen ingyen kap még egy turbókanál 3000-et. Ezzel a két csoda eszközzel már hiper-szuperül tud gyomlálni, ugyanis egyszerre kettő gyomot is ki tud szedni. A vakarás is könnyebb lesz, mert egyszerre több helyen is tud majd vakarni vele. Ne hagyja ki ezt a remek alkalmat, és rendelje meg most a turbókanál 3000-et a 0670-70-70-70-es telefonszámon. És ne felejtse, hogy teljesen ingyen kap még egy ugyanilyen turbókanál 3000 kanalat, így már kettővel dolgozhat, és így teljesen könnyebbek lesznek a hétköznapi napok. Kanál. Imádom! Úristen! Nagyon-nagyon-nagyon imádom. Szóval ez a teleshopos reklámunk szerintem, erre mai napig büszke vagyok. Annyira jól összehoztuk szerintem. Annyira vicces lett. Bármikor megnézem, nagyon jó. Szóval tényleg, ez szerintem mindenki így van vele. Nagyon jól össze tudtuk hozni. Iszonyú hülyék vagyunk, nem is tudom, hogy jutott ilyen eszünkbe, de jó volt nagyon. No, és ezzel be is fejezném ezt a részt. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok most is, és megnéztétek ezt a csodatos reakció videót. Nagyon remélem, hogy tetszett. Nekem nagyon tetszett, úgyhogy mindenféleképpen majd később szeretnék csinálni ilyen videókat még. Nagyon jó érzés visszanézni ezeket az emlékeket, hogy őszinte legyek. Szóval feltöltenek, és tényleg jót teszek is lelkemnek, úgyhogy lehet, hogy a közeljövőben fogtok még látni tőlem reakció videókat. Ez volt az Anett és Ancsa. Nagyon szépen köszönöm tőle még egyszer. Ha tetszett, akkor nyomjatok nekem egy lájkot, iratkozzatok fel, hogyha esetleg még nem vagytok és szeretnétek, és a következő videóban pedig találkozunk. Addig is, sziasztok!